Sziasztok! Ez a videó most azért készül nektek, mert többen rám írtatok Facebookon, hogy meséljük el, hogy hogy is történt ez a dolog, hogy miért vagyunk itt, meg milyen ütközések vannak, stb. Szóval mi szeptember 6-án érkeztünk Kanadába egyszerű turistaként, ETA beutazási engedéllyel, repülőjeggyel. 3-an jöttünk, én, a párom és a lányom. Semmi dolog nem történt, egyszerűen nem akarunk hazamenni. Leadtunk egy igényt az immigrációs irodába, vagy az Immigrations irodába, ami emberi, méltósági alapon működő bevándorlási hivatal hivatalosan. Itt semmi dolog nem történt, csak annyi, hogy elmeséltük, hogy hogyan élünk otthon Magyarországon, milyen munkát végeztünk, stb. Ez meg az, ugye mindenki tudja, hogy milyen nélkülözések vannak. Az ügyvédünk az magyar, ügyintézünk és magyar nyelven beszélt hozzánk, szóval nagyon jó. Ez amikor, de nagyon sokfajta bevándorlás létezik Kanadába. Erről én most nem beszélek nektek, mert ez egy nagyon hosszú folyamat, de ha beírod a Google-ba azt, hogy kanadai bevándorlás, te azon nyomban tudsz róla olvasni. Amúgy Kanada minden évben több százezer lakost képes befogadni, ezzel is javítja a gazdasági helyzetét és a hiány szakmák csillapítását, ugyanis nagyon sok hiány szakmák vannak, és ha te rendelkezel otthon egy ilyen hiány szakmával, amiről szintén tudsz olvasni a Google-n, és még beszéled is esetleg az angolt és a francia nyelvet, az tuti letelepedés itt a Kanadába. Erről én most nem is beszélek szóval a történetünk az volt, hogy beadtunk a Immigrations irodába egy kérelmet, hogy mi itt szeretnénk maradni emberi méltósági alapon. Ezt fölvették a jegyzetet, szóval hivatalos papírmunka megtörtént. 3 napra rá kapsz egy ilyen UCI számot. Itt látjátok, UCI szám, ez jelenleg a Krisztináé. Az UCI szám az azt jelenti, hogy hivatalosan tartózkodhatsz itt, ugye, hogy nincs már ETA, nincs semmi, de ez alapján, az UCI szám alapján be vagy jegyezve. Utána, amikor ezt megkaptuk, kértünk egy nagy orvosit, ugye arról már láttatok videót, hogy milyen gyorsan működött, meg így, meg úgy. Már folyamatban van Krisztinek a iskolája, erről külön fogok nektek egy videót készíteni, hogy működik itt egy iskolai beiratkozás, mi kell a gyerekeknek. Ebben megint nem fogok itt bemenni. A következő az volt, hogy most szombaton beívtak minket a immigráns irodába, és elvették az útlevelet, szóval már nem megyünk haza. Valamint megkaptuk az összes létező fényképes ID és munkavállalói engedélyt, ami nekünk olyan szerencsénkben van, hogy valaki erre 2 évet is vár. Mi ugye durván 2 hónapja vagyunk itt, nekünk 1,5 hónap alatt lezajlódott, és én ennek nagyon örülök, ugyanis ennélkül a papír nélkül Kanadába hivatalosan dolgozni nem lehet, de én tegnap megpályáztam egy állást, és már tegnap délben megkaptam egy jelzést, pozitív jelzést, hogy felvettek a munkára, és ennek nagyon fogok örülni. Erről is lesz egy külön videó részletekre, hogy működik itt a munka, hogy működik itt a lakásbérlés, hogy működik itt minden. Szóval az Immigration, ez valakinek szerencséje volt, mint nekünk, hála Istennek, nagyon gyorsan lezajlódott 2 hónap alatt, valaki éveket vár rá, valaki 2 éveket. Az attól függ, hogy honnan jössz, mi történt, és miért, mi az életcél itt. Az angol nyelv. Hát igen. Eleinte nagyon rossz volt első 2 nap, amikor elnézést akartam kérni a sorry helyett, nem azt mondtam, hogy sorry, hanem azt, hogy bocsi.
Szóval igen, ilyen is volt, már most próbálunk alkalmazkodni az emberekhez. Végül is nem nagyon kommunikálsz, mert a boltban minden online-on működik, nincs olyan, hogy kérek, húzzak a szalámit, meg 30 a felvágottat, vagy valami. Nem, itt mindenki van csomagolva, itt mindent egyszerűen a kasszánál is látod, hogy mennyit kell fizetni, számok ugyanazok, mint otthon, szóval folyamatosan fejlesztjük mi is a nyelvet, persze én is online-on tanulok, Pali is tanulja, és próbálunk alkalmazkodni a dolgokhoz és az emberekhez. Az emberek, itt rengeteg népességű ember lakik, magyar, hát igen, környező lakótömbben mi vagyunk az 5. magyar család, és mind segíti egymást, szóval nagyon szuper, nem vagyunk egyedül. Afrikai, ázsiai, Japán, Kína, szóval bármelyik országból ukrán menekültek, mindegyik nemzetiségű emberrel találkozol Kanadában. Az emberek viszonylag nagyon kedvesek és segítőkész, már persze, ha tudsz velük kommunikálni, nem néznek rád csúnyán, nem foglalkoznak veled az utcán, nem bántsák egymást, szóval ez elmondanám nektek, hogy a faji megkülönböztetés Kanadában súlyos törvénysértés, ezért több év börtönbüntetés is jár, ugyanúgy, mint a gyermekek megalázása és a gyermekek bántalmazása. Egy gyereket, ha felpofozol, vagy ha kiabálsz vele, 10 év börtönbüntetésre is ítélhetnek, szóval Kanada a gyermekek és a embereknek a faji megkülönböztetését nagyon csúnyán bünteti. Kérdeztétek tőlem, hogy hogyan is vagyunk itt. Hát mi most jelenleg még ismerősnél lakunk, ugyanis működik egy olyan rendszer Kanadában az újonnan érkezőknek, hogy shelter. A shelter ez egy menekült szálloda, ahol ingyen kapsz lakást, plusz mellé ellátást. Csak sajnos nincs hely, ugyanis, amit már beszéltem, több 100 000 ember jön évente ide Kanadába, és akiknek nincs ismerősük, mint nekünk, bizony ezt kénytelenek kihasználni. Egy olyan rendszer működik még ezen felül, hogy újonnan érkezők kérhetnek segélyt. Ezt én is megkértem már, ugye ez egy arról szól a rendszer, hogy még nincs állásod, és hogy valamiből éljé, és valamiből élni kell, itt is pénzből élnek az emberek, ezt az állam neked finanszírozza. Na mi 3490 dollárt kapunk, ez csak az élelmiszer. Mellé kapok 695 dollárt, hogyha kiköltözök, ezt minden hónapban, továbbá 1300 dollárt kapok lakbér támogatásra, hogyha lesz saját lakásom. Ezt a lakbér támogatást, ezt az első utolsót kivezetek, valamint kettőt kapsz egyszerre az államtól, ugyanis ott 2 havi kauciót le kell fizetned, szóval ha persze egy lakás, hogy nem ennyibe kerül, kicsit több, de ha dolgozol, akkor nincs probléma. A másik az, hogy kiköltözöl, ha lesz lakásod, kapsz bútortámogatást, ugye az újonnan érkezők, hogy be tudja bútorozni a lakásodat. Ez 1500 dollár egyszer. Szóval nem vagy egyedül. Az állam az újonnan érkezőknek, a menekülteknek, a bevándorlóknak, bárki legyen, az nem hagyja egyedül. Kapsz rá támogatást. És nem is tudom, mit tudok még mondani erről a dologról, hogy én nem bántam meg egy percet soha, hogy idejöttem, most már van munkám, legalábbis november 6-át fogom kitölteni az állásomat, rendes bejelentett munkahely, mellé kapok szolgálati lakást. Hogyha úgy gondolod, hogy
esetleg megfordul a fejedbe, ez csak rajtad múlik, hogy tudod leküzdeni a félelmedet, és milyen bátor leszel ahhoz, hogy 8000 kilométernek nekivágjál, a világ másik végére utazzál, talán egy jobb élet reményében. De ne felejtsétek el, hogy ez minden csak rajtatok múlik, és bízzatok magatokba, és tartsatok ki, ne adjátok fel. Erről szól a történet, szóval itt nem vagy egyedül, itt az állam támogat téged, támogatja a másikat is. Köszönöm, hogy megnéztétek, és legközelebb mondjátok meg, hogy megint merről szóljon a videó. Sziasztok!